egyszer volt, hol nem volt, de inkább nem. Élt egy ifjú hercegnő, akit Hófehérkének hívtak. Épp olyan szép volt, amilyen jó. Dúsajában kép a fél. Fekete herceg hamar felfigyelt a gyönyörű lányra. Be is jelölte Hófehérkét. Egy ideig bökötték egymást, majd éjszakákon át cseteltek. Hamar egymásba szerettek. Fészes kapcsolatuk 10. napján személyesen is találkoztak. Egy mostoha hamar kiszúrta a Facebookon bimbózó szerelmet. Megkérdezte varázstükrét, ki a legszebb a kócerájban? Egy tükör, mondd meg bátran, ki a legszebb a világban? Egy tükör, összetörlek, ha nem én vagyok a legszebb. A tükör azt válaszolta, peh, ezt a versenyt a kis csaj nyerte. A mostoha égtelen haragra gerjedt. Elhatározta, hogy Hófehérkét el kell tenni lábalon. Magához szivatta a vadászát. Megparancsolta neki, hogy vegye el Hófehér életét, de arra mindenképp figyeljen, hogy... Bármi sötét lesz, bármi sötét lesz, bármi sötét lesz, nem lesz a sennyiben. Hófehérke, mikor megsejtette, mire készül a vadász, könyörgőre fogta. Légy jó kicsi voltál, egyet, hogy menjek, ne menjek. Hívd meg, nekem is fáj, de el kell most mennem, ne menjek. De a vadász nagy kujon volt, ezért a közjövőbeni közös döfések reményében megfegyelmezett neki. Hófehérke az erdőbe menekült. Erdőn közepében járok, egyszer majd rád találok, csillagom vezet, én utána megyek. A csillag egy apró kis kunyóhoz vezette. Nem tudta, de ez a hét törpa otthona volt, akik épp a bányában dolgoztak. Hófehérke megnyugodott, és elaludt. De hallgassuk csak! Állj
álljunk meg egy pillanatra. Nézzük, ki is ez a fura banda. Vidor, folyvás csak vigyorog. Felszippantott már egy csíkot? Ki turkált a fiakomba? Fehér porom, mit felszívta? Mindig zsörtölődő morgó, aki éjjel-nappal bunkó. Ki játszott az iPhone-ommal? Előzményem, pornó oldal? Habci onnan kapta nevét, hogyha prüszkölt, visszaszívta oda nedvét. Ki volt a pálinkából? Hát, annak gyomra holnap lángol. Mindig szolíd a kis szende, agresszió semmi benne. Ki és hogyan volt ma boldog? A takaró alatt megoldod? Itt van nekünk a bölcs tudor, gatyájában jó nagy tudor. Ki evett az éthordomból? Remélem egy bombacsaj volt. Szondi tépren mi tartotta? Max a Playboy szexi csaja. Kiarult a bányászlámpám. De megmozdult a kicsi cerka. A kis kuka folyton néma. Csaj kell neki ki, nem néma. Hófehérke erre felriadt, elmesélte neki viszontagságait, amiért a törpék megsajnálták, s felajánlották neki szolgáltatásaikat. Csapra verték a hordót, s hatalmas házi büli kerekedett Attilával! Open Gangnam Style! Gangnam Style! Oh, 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 oh. Open Gangnam Style! Gangnam Style! Oh, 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 oh. Open Gangnam Style! Mindenkit megviselt a világhírű DJ bulija, a törpék bájultak. Kényi álmod hozzon az él, altasd el hűs dunai szél, aludj el kis ember, aludj el, álmod hintát homokozom, álmodj réteg kis patatot, aludj. Hófehérke is kidőlt. Gyorsan eljött a reggel. Gruppen Morgen Györpikék! Jó reggelt kívánok! Ébredni kéne már! Felsorakoztak, s mindenki búcsúcsokot kapott a homlokára, majd másnaposan elindultak a melóba. 16 tonna fekete szép, 16 tonnát rak szép, mennyi a bér, meghalni kéne, nem lehet, a vállalat nem engedi a lelkemet. Mondom a homlokára! Ez a hét is gyorsan,
elment. A királynő megtudta a varázstükörtől, hogy Hófehérke életben van. Gonosz tervet szött. Megívott egy főzetet, amely Ruth banyává változtatta. Ruth banya vagyok, arancsa vas, körmeme fekete, lesz majd a kulas, a vasorbába, a fekete ruhába, seprényére lomagolok el a banya bálba, a vasorbába, a fekete ruhába, seprényére lomagolok el a banya bálba. Banya vagyok, piszka fa a lába, megerdőd, de nem ér, mint a rossz állam. Vasor ruhába, fekete ruhába, zsebügyére lopakolok el a banya bálba. Aztán készített egy mérgezett almát. A büdös banya bekopogott a kéró ajtaján. Teledomálta a fejét, hogy kapja be az almát, és minden kívánsága valóra válik. A naív hófehérke kezébe vette az almát, megkívánta a herceget. Beleharapott. Almát egyszer, gopogva-fogva magad nem jöttél el, neked egy sem maradt, mással voltál, kiürült a kosár. Hogy kicsikét szűk a világ nekem, keresem benne még a helyem, nem látom tisztán a holnapot, lehet, hogy ebbe én ma még belehallok. És úgy is lett. Eközben a munkának vége, kijött a gyárból egy vodkától, erős vagy egy bátor, egy részek fazon, kezed után nyúl. Amikor a törpék hazaestek, látták Hófehérkét voltam kifeküdve. Ríttak, mint a lánc. Szomorú vagyok, szomorúnak kellene. Szomorú vagyok, a nevetés a fegyverem. Szomorú vagyok, mert fáj a szívem. Úgy fáj, úgy fáj. A törpék éjjel-nappal virrasztottak mellette. De közben nem unatkoztak. Mint egy ablak, az ablakon végig az emberek, a képekre Isten azt írta, hogy csak örömmel nézheted. A föld csak egy ablak, az ablakon végig az emberek, a képeket nézve megérted, hogy a haragra. Egy nap a szemre való fekete herceg szágoldott el a viskó mellett. A törpék utána spuriztak. Felmázolták a szitút, erre ő ajtóstú rontott a házba. Azonnal ráismert igaz szerelmére. Kicsi lány, oh, szia, hello, átjuk össze, mint két kicsi legó. Oh, na figyelj már, mondom, mi a szitu, te lány, én meg fiú, na nézu, nézu, nézu. Lesmárolta. Ekkor hirtelen Hófehérke pupillái kitágultak, a csók megtörte a Ruth banya átkát. Never.
is hasonlóan érzett. Az életem ője, az volt olyan, mint egy. Én már mit tudtam ő, mindig elhintett. Az életem ője, az volt olyan, mint egy. A térték újra lehetett még. A szerelem beteljesült. Anya ezt meglátta, és... Kifutok a világból, lefutok a földről, engem semmi nem érdekel. Kifutok a világból, lefutok a földről, engem semmi nem érdekel. Az este féktelen buliba csapott át. Hosszú fekete faj, a sütár, ez a csaj, országosan hívtam, a lóvéja. A bulinak vége lett. A boldog pár miben is mehetett volna haza, mint? Ma este két fejlóval megyünk haza, majd berúgott a sofőr, egyet a Nika, a jó kedvünkkel szálljon a kivízpótolta. De hölgyeim és uraim, még nincs vége a történetnek. Nem tudom, ti gondolkodtatok-e már azon, hogy sok-sok év múltával mi történhetett Hófehérkével? Kicsit betúrtuk a bulvárlapokat, fizettünk magánnyomozót, és most felfedjük nektek a titkot. Merítve a konkurenciától, az élet nem csak játék és mese. A korrupt királyt elüldözték, bedőlt a részvénypiac, elmaradtak a beruházások, és a Szőke ZRT, egyébként fekete jó volt, nem is értem, nem, a Királyfi cége bedőlt. Hófehérke, Hófehérke, 20 év alatt a hallása sem lett már az igazi. Együtt kellene mondanunk, hogy Hófehérke! Thank you.
Szóval a hófehérke... Ekkor már csak árnyéka volt önmagának. És köszönhetően a Lidl-s tésztának és a Tesco-s parizernek ez az árnyék elég nagy lett. De a természet igazságos, mert akinek az egyik lába rövidebb, annak ugye hosszabb a másik. Illetve amit az Úr onnan elvett, azt oda és oda tette.